Kedves Mosimo professzor, mi van a legújabb találmányoddal? Biztos vagyok, hogy óriási lesz. Legnagyobb csodálód, bajkeverő Tomi. Kedves Tomi, túlszárnyalja a legmerészebb elképzeléseimet, de félek, hogy rossz kezekbe kerülhet. Ezért biztos helyre küldöm, ahol megtanulhat igazi kisfiúvá válni. Egy igazi robotboy. Háború és alkatrészek. Robotboynak nagyon sok alkatrésze van. Nekem mondod, mindig félek kitakarítani, nehogy kifelejtsek egy darabot. Semmi gond. Felleltároztam az összes alkatrészt. Hey Lola, láttad Tomit? Haver, mit csinálsz ott lenne a padlón? Hey, tök Filkó, ide süss! Fogadjunk, hogy te is szeretnél egy csomag cukorkát, mint az emberi ököl. G-Mannek egy szekér pénzébe került, de megérte. Képsz egyet! Bocsi, ez az utolsó! Buta zsírraktár! Megenni a saját fejét is, ha cukorral volna bevonva. Megadom magam. Felhívom a professzort. Nem akarom zavarni. Mindig valami új, fontos kísérleten dolgozik. Bocsánat, hogy zavarom, professzor. Sajnos van egy probléma. Épp takarítottam Robotboyt, és valahogy elveszett egy alkatrész. Az a kis dióda, amit éppen az ellenőrző szerver mellé szerelnek. Az a Robotboy áramsűrítője. Nélküle semmiféle harc. Semmiféle harckészsége? Azonnal hozzátok ide, hogy megjavíthassuk. Elküldöm e-mailen az adatokat, készítsétek elő Robotboyt a letöltésre. Kapcsold be az üzenetlehallgatót! Végre beléphetek Mosimo titkos laboratóriumába! Most küldöm. Hey, Lola! Gondolod, hogy be tudom ezt az orromba dugni? Nehogy megpróbáld! Ne! Hallod, főnök? Mi lenne, ha utánuk mennénk? Tudom, utánuk megyünk. Készítsd a láthatatlan repülőt. Kiabálnak. Biztos rendben van, Ró? És a 101-esen a közlekedés elakadt egészen a magas tornyokig. Éhes vagyok. Azok a szendvicsek későbbre vannak. De G-Mannek erőre van szüksége. G-Mannek fontos dolga van. A hely, ahol a professzor laboratóriuma van, titkos. Meg kell bizonyosodni arról, hogy senki nem követ. Elindultunk? Kapcsold be a követőmodult. Biztosítsd az álcázást. Ez kell legyen. Hogy állunk, G-Man? Jól, nagyon jól. Hívd segítséget! Csend legyen! Telekótya! Wow! Üdvözöllek! Hogy utaztatok?
Remélem nem követett senki. Szó sincs róla. Ő a mennyasszonyom, Miu Miu. Pihenhettek, ha akartok. A vizet egy föld alatti vulkán melegíti fel. Szórakozzatok, amíg én megjavítom robotbolyt. Esik a bomba! Azt hiszem, ez a hibás. Minden, amit szerettem volna, az volt, hogy uraljam a világot. Nem kértem túl sokat, de eddig nem sikerült. De hamarosan minden az enyém lesz. Fejezd be! Végre egyedül. Kamikaze el akar kapni, meg fogunk halni! Megyek, hogy visszahozzam. Oh. Támadás! Támadás! Hozzátok ide a csodafegyveremet! Csak győzzél, baba! Professzor, vendégeink vannak! Értem. Gyorsabban, öreg! Anyuka nem fog örülni, ha itt veszti el a fiacskáját! Kérlek, ne siess. A sietség mindent elront. Nem! Miu Miu. Aktiváld a védelmet. Lola, segítenél neki? Tommy, te leszel az asszisztensem. A külső gyűrű elveszett. Bekapcsolom a geovédelmet. Problémák. Kérem aktiválni a vészkamrát. Most megpihenhetünk. A laboratórium teljesen bevehetetlen. Befejezzük a javítást, aztán... Mire való ez a gomb? Üdvözlök mindenkit! Ne álljanak fel! Megadjátok magatokat? Jó! Te ott, az asztal mögött! Add ide azt a robotot! Fogjátok meg!
vagy... nem tudom a tévébe bemondani, de valami nagyon rossz fog történni a fiúcskával. Nagyon rossz. Gyere, légy jó robot, és fogadj szót nekem. Milyen csapás. Azt hiszem, szabadságra megyek. Miu Miu, kérlek hozd a brosúrákat. Tommy, köszönöm, hogy segítettél megjavítani Robotboyt. Nagyon tehetséges robotológus vagy. Lola, köszönöm, hogy megvédted az otthonom. Nagyon bátor és erős vagy. Hey! Hát velem mi lesz? Azt hiszem, haza kell mennünk. Moshimo professzor, azt hiszem, Robotboy veled kellene maradjon, hiszen te alkottad. Nem, Tommy. Én öreg vagyok. Robotboy hozzá tartozik, hogy megtanulhasson igazi fiúcskává válni. Míg újra találkozunk, barátai. Örülök, hogy magadhoz tértél, barátom.